Az utcán egy kedves öreg úrral találkoztunk, és azt szeretnénk tőle kérdezni, hogy mit szól hozzá, hogy mostani szilveszter péntek 13-ára esik. Na csoda! Szilveszter péntek 13-ára esik? Hülyeséget beszél, az kizárt dolog, mert nem tudom. Miért nem tudja? Azért... Keresse ki a naptárba. Hol a naptár? Ott, nincs ott naptár. Várjál angyalom, majd én mindjárt megkeresem a naptárat. Keresem, megvállám mindjárt, megvan a naptár. Azt mondja, hogy mit mondok? Szilveszter? Péntek 13-a. Péntek. Eredményekben gazdag. Vicces. Azt mondja, szilveszter, péntek 30, fordítva írták a 13-at. Ezek buzik, ha mindjárt betelefonálok. Várják, előveszem a telefontot. Itten van né, hogy de jó. Nikia PayPal Connecting Tooth. Azt mondják, kicsöng. Halló, szeretnék szólni. Kit hívott? Hát a naptárügyi hivatalt hívtam. Na, elnézést, nem magának szokna. Keditt csókolom, tessék figyelni. Azt mondja itt nekem, azt mondja,